Sok szeretettel köszöntöm Önöket itt a Hernád utca és a Peterdy utca sarkán. Talán Önök is tudják, hogy itt a Peterdy utca az első teszt utcánk itt Erzsébetvárosban, ahol a felelős állattartás program keretében új kutyapiszoárokat telepítettünk, összesen 7-et, az utca különböző szakaszain, de nem csak kutyapiszoárokat telepítettünk, hanem egy új generációs anyagot is kezdünk el használni, amely semlegesíti a kutyavizeletet, ezáltal kellemetlen szagától is megszabadulhatunk. És hadd mutassam be Önöknek Schubert Mátét, akinek ez az anyag az egyik saját fejlesztése, az ő cégének a fejlesztése, és hadd kérdezzem meg, hogy tulajdonképpen mi is ez az anyag, amivel dolgoztok, ez az új generációs organikus anyag? Az anyagunk abban egyedülálló a piacon, az hogy organikus, az egy megközelítése. Azért egy önálló dolog, mert olyan baktériumok és enzimek keverékével dolgozik, amik teljes egészen természetesek, lebomlóak, így nem jelentenek veszélyt sem az állatokra, sem a gazdákra, sem pedig a növényekre, így közterületen is kiválóan használható anélkül, hogy mérgeznénk a környezetünket, és az anyag az nem csak szaktalanít, mint elmondtam korábban is, hanem semlegesít. Ez azt jelenti, hogy alapjaiban molekuláris szinten bontja le az anyagot, és így nincs olyan anyag, ami a bomlás után a romlásával szagot tudna képezni.